Hello, sziasztok! Szombaton Marci fiammal fölléptünk Bodméron, mégpedig egy nagyon kellemes összejövetelen. 3 szívem csücske van, több is természetesen, de a fő csücskök Bodmér, most a sorrend teljesen mindegy, Aldebrő és Szarvaskő. Katona László polgármester úr és Décsei Barbara a polgármester meghívására kerültünk oda. A közönség olyan volt, mint az álom, szokták mondani, mint forró kés a vajban. Amikor kellett, kacagtak, amikor kellett, sírtak, és amikor kellett, énekeltek velünk együtt. Nagyon hálás vagyok ezért, hiszen nagyon szép körülmények között karácsonyozhattunk. Remélem még sokszor találkozunk, a barátság örök. Úgyhogy puszi mindenkinek, bodmériak, hello, boldog ünnepeket kívánok! Jaj, nem magas, jaj, nem magas, ez a vendégfogadó. Van-e benne, jó vörös bor, sör is jó. Ha nincs benne jó vörös bor, közönség! Őrület! Ha nincs benne jó